Először teljes csodájában. Gyönyörű. A mászó példaképek. Ők is mennek hegymászni. Eszembe nem jutna, hogy egy ilyen kis kedves dózerút az, ami felfelé visz a Matterhornra, ahol két gyerekes családok simán így elcsámpáznak. Biztos, hogy nem ez lesz a java, de már 2000-en vagyok, innen valamivel több mint 1300 vagy 1200 méter föl a menedékházig, de hát mennyire aranyos. Persze közben meg vannak hatalmas nagy sziklák, meg falak, azok ott közel 3000 méteresek, meg a háttérben nyújtózkodik egy-két magas csúcs, de akkor is. Hát milyen aranyos. Reményeim szerint holnap ilyenkorra onnan föntről már lefelé tartok. Legalábbis az lenne a logikus, hogy apránként már ez a rész jöjjön. Annyi sok jó dolog történt velem felfelé jövet, olyan sok embert kívánt szerencsét, az öreg bácsi is, meg találkoztam két magyarral. Jaj, hogyha csak ezen múlik, akkor nekem ott bérelt helyem van fent. Basszus, át vagyok verve. Nem is lila. De nem csak egy. Az összes ilyen. Mint otthon. Hát ilyet. Na de azért ott van. Amiért érkeztem, az olyan, mint amilyennek mondják. Hatalmas. Gyönyörű. Már kevesebb, mint 2000 méter. Várjál, csak hol vagyok? Már félúton vagyok a csúcshoz. Nagyon jó. 2 kilométerrel a menedékház alatt azért ilyen panorámában ebédelni. És már ott is van. Azért ez így pazar. Elég pazar. Már majdnem 3000 méteren vagyok. Ott a csúcs. Valamivel több mint 1 kilométer. Hát azért el vagyok fáradva, de egy serparallin azért jobban megdöglöttem. Mindki áldozatra vár, puható a koporsója, gyere hív már a mocsár, benne van a munkakényszer, halott férje, gyerekek, vele van szó. Úgy döntöttem, hogy a súllyal biztosra megyek, úgyhogy szevasz kamera, most nem jössz velem, de holnap visszajövök, érted? Поставить ножку на рельеф, És elindultunk. До конца. Néz ki nagyon. Szóval gyönyörűen jön fel a nap. És völgy valami csodálatos. Hát nem hiszem, hogy sokat fogok videózni. Az utolsó emelkedő a Szolvaj előtt. Hát ez egy szép kis 4-es 3-as mászás lesz. És itt egy darab kötés sincs. De az időnk csodás. Meg egészen jól haladunk. Hatalmas kaland. Most menni fog. De én vagyok az utolsó, aki felért a Matterhorn csúcsára. De most addig vesz a kamera, ameddig csak van benne szufla. Össze-vissza húzza a görcs. De most már oldalam is. Baj! Egy gatyog.
Na, visszaértem a Hurleyhez. Gyorsnak egyáltalán nem nevezném magam. Így, hogy szólóba másztam. Meg egy jelentős része azért free szóló volt, úgyhogy innen már jön a jó része. Kurvára el vagyok fáradva. Alig tudtam inni napközben, enni sem nagyon, mert nyomtam, mint a gép. Hála az égnek, innentől már csak egy egyszerű túraút lesz, még hogyha ez lesz a 800 méteres része is az emelkedésnek, de innen már jó lesz. De utáltam a szelet. Kurvára utáltam a szelet. Feri bácsi, ahogy ígértem, felhoztam, és nem csak ide a Matterhorn lábához, hanem fel is vittem. Egészségére gyógyuljon meg. Köszönöm szépen.